Hogyan legyünk távolságtartóak az exünkkel? Amikor közös felelősségeink vannak, lehetnek a gyerekek, talán együtt dolgoztok, talán még együtt éltek, talán más közös dolgotok is van. De ha ezt a videót készítem, azért van, mert beszélni szeretnék nektek erről a kapcsolattartás nélküli időszakról, a távolságtartásról vagy a technikákról, amikor találkoznod kell az exeddel, mert általában féltek. Hogyan tarthatok kapcsolat nélküli időszakot, ha együtt élek az exemmel, közös gyerekeink vannak, nem szakíthatok meg minden kommunikációt. Igazad van. És nagyon fontos, hogy tudjátok, a helyzetetek valójában jobb. Mert tudjuk, hogy találkozhatunk, tudjuk, hogy beszélhetünk az exeddel. Tehát nincs ez a kínos, azt mondom, félős helyzet, amikor nem beszélünk és nem látjuk az exedet újra. Tehát ez jobb nekünk. Ez biztonságérzetet ad. Most meg kell értened egy apróságot. Amikor a kapcsolattartás nélküli időszakról beszélünk, amikor ezt az ötletet hozom fel a csended megosztásáról, ez egy másfajta kapcsolattartás nélküli időszak. Ezt én filozófiának hívom. Szóval van az az ötleted, hogy 21 napig vagy 30 napig nem tartasz kapcsolatot, mert ennyire van szüksége az agynak egy új szokás kialakításához. És az ex vissza fog térni hozzád virágokkal vagy csokoládéval. Nem így történik. Amikor kapcsolat nélküli időszakot tartunk, az egy ötlet. Hadd magyarázzam el neked, tegyük fel, hogy közös gyerekeitek vannak, vagy együtt éltek, és azt fogod mondani nekem, de hogyan tarthatok kapcsolat nélküli időszakot, ha ugyanazon a tető alatt vagyunk, távolságtartóan fogsz kapcsolat nélküli időszakot tartani. Mit is jelent ez pontosan? Korábban fogsz felkelni a szokásosnál, előre fogsz haladni, meditálni fogsz, jogázni fogsz, várni fogsz, egészségesen fogsz enni. És ami történik, az, hogy az ex kezdeni fogja érteni, hogy megváltoztál. Mert amikor kapcsolat nélküli időszakot tartunk, az azért van, hogy megmutassuk az exednek, hogy új szokásaid vannak, hogy megmutassuk az exednek, hogy különböző vagy. Távolságtartóan, reggeli és esti rutint követve megmutatod az exednek, hogy kapcsolat nélküli időszakot tartasz, nem vagy itt a kommunikációért, nem kérlelsz egy újabb esélyért, nem próbálod megváltoztatni az ex véleményét. Tehát ez a kapcsolattartás nélküli időszak. Ez más. Mert együtt éltek, mert gyerekeitek vannak, mert dolgoztok, vagy bármi miatt. De még mindig nincs kapcsolat. Tehát most az a teendőd, hogy papírt és tollat ragadj. És értsd meg, hogy még mindig alkalmazhatjuk a legnagyobb hatalmú technikát, hogy visszahozd az exedet, még mindig lehetséges. Az első lépés, milyen rutinokat hozhatok létre, amelyeket bevezethetek. Mondtam neked a csodás reggelt, felkelek, meditálok, elmegyek az edzőterembe, tornázom otthon, egészségesen eszem, naplót vezetek, alapvetően gondoskodom magamról, az önképemről, odafigyelek az öltözködésemre, ez nagyon fontos. Este próbálok nem otthon lenni, próbálok programokat szervezni, próbálok tovább dolgozni, próbálok találkozni a barátaimmal, próbálok annyira nem otthon lenni, amennyire csak tudok. Mit tegyek, ha kisgyermekeim vannak? Ebben az esetben rutint hozunk létre a gyerekekkel. Lehet, hogy este együtt fogunk táncolni, talán együtt fogunk főzni. Talán nem otthon fogjuk megcsinálni a házit, hanem a Starbucksban, csak hogy változást hozzunk a szokásokban. És tudod, mi fog történni ebben az időben? Az ex rájön, hogy ez valami más. És ezt akarjuk. Amikor nem tartjuk a kapcsolatot. Vonzzuk az exünket. Azt akarjuk, hogy az exünk gondoljon ránk, rólunk. Azt akarjuk, hogy az exünk rájöjjön, hogy valami más történik, így megkérdezhet tőled, hogy mi folyik. Más vagy. Hé, el kell mondanom, az elmúlt napokban ismét önmagamnak éreztem magam, úgy éreztem, van egy új énem. Így kezelhetjük a vonzás folyamatát. Tehát még ha közös felelősséged is van, használhatod a távolságot. Egy másik tanács, amit mindig adni fogok, tedd félre a telefonodat. Annyi ember mondja nekem, Alex, nem tudok távolságot tartani, mert mindig a telefonodon vagy. Mert mindig válaszolsz, mert mindig reagálsz. És az ex tesztelni fog téged. Ő azt fogja mondani, mindig kint vagy a lakásból vagy a házból. Azt akarják, hogy reagálj. És ha azt mondod, nem vagyok kint. Ó, csak jól éreztem magam, új szokásokat alakítok ki, örülnöd kéne nekem. És akkor ez a távolság arra fogja késztetni az exedet, hogy reagáljon. Tehát ha közös felelősségeid vannak, ha közös gyerekeitek vannak, munkahelyi kötelezettségek, emlékezz, minden a rutinról szól. Reggel, este, rendben?
Mint a munkahelyen, hogyan működik? Megpróbálsz kommunikálni az összes kollégáddal, ugye? Azt fogom mondani, hogy néha hoznod kell fánkot mindenkinek, vagy legalább a csapatodnak, igaz? Azok az emberek, akik körülvesznek, azt szeretném, ha megszerveznéd, hogy az ebédszünet alatt talán programjaid lesznek, talán jogázol és meditálsz, talán van egy edző, aki csak 30 percre jön hozzád, csak csinálj dolgokat, amelyek megváltoztatják a gondolkodásmódodat, dolgokat, amelyek megváltoztatják a szokásaidat. És látni fogod, hogy az ex másképp fog rád nézni. Talán néha nem tudjuk megszakítani a kommunikációt, de mindig mosolygunk. És a szabály egyszerű, nulla konfliktus, az ex jöhet és mondhatja neked, az ég zöld, nem kék, te azt válaszolod, talán ez egy nézőpont, megértem a nézőpontodat. Nincs kommunikáció, nincs vita, nincs tárgyalás, semmi. Amikor az ex érzi, hogy a dühös vagy kemény magatartása nem működik veled szemben, elkezdhetsz bevezetni az igazi vonzás szakaszát, az érzelmeket, az érzelmi kommunikációt, a mosolyt. Így az exednek nincs más választása. De rájönni, hogy megváltoztál, az exednek nincs más választása, mint rájönni, hogy más vagy. Szóval most azt kell tenned, hogy ne félj. Minden technikát, amit megosztunk veled, azok nem varázslatosak, nem egy méret mindenkinek. Tehát ha nem tudod őket úgy használni, ahogy mi a videóinkban készítettük, rendben van. Mindig más a helyzet, mindig vannak megoldások, alkalmazkodnunk kell a helyzethez. De amit most meg kell tenned, az, hogy ellenőrizd az alábbi leírást, és töltsd le a legjobban eladott könyvünket, a 70 Pro Tip, hogyan szerezd vissza az exedet. És valóban koncentrálhatsz arra, mi történik, vagy mit kellene tenned. Ezt szeretném mondani neked, most nem a félelem ideje. Elvesztetted az exedet, vége van. Tehát teremtsünk újra némi vonzalmat. Mutassuk meg az exednek, hogy az új szokások és az életed következő lépései olyan jók, hogy részesei akarnak lenni. Így tudjuk meggyőzni az exedet, hogy veled akarjon lenni. Mert az életed következő szakasza olyan nagyszerű, hogy részesei akarnak lenni. Amint rendelkezésedre állnak a szükséges eszközök, minden megváltozik. Tudod, mit kell tenned, és erre összpontosítasz. Oké, srácok, tehát még ha vannak is közös felelősségeitek, lehetséges távolságot tartani. Lehetséges alkalmazni a kapcsolat megszakításának szabályát ezekkel a technikákkal. Győződj meg róla, hogy megszerezd a könyvet a leírásban. Mindig sok tartalommal rendelkezünk számodra, mert ez a legjobb módja a tanulásnak. Ismerd meg az ex pszichológiáját, ismerd meg, mit tegyél. Tanuld meg, hogyan legyél pozitívabb és magabiztosabb. Így szerezhetsz némi kontrollt. Hamarosan találkozunk, srácok. Vigyázzatok magatokra!